Szevasztok! Itt vagyunk egy ilyen Sonfish redőnynél, ám egy Sonfish redőnymotor van ebbe a redőnybe. Itt már előzőleg jártam, az volt a probléma, hogy ugye a távirányítóval nem lehetett se felmozgatni a redőnyt. És leszedjük a deklit, aztán megmutatom, hogy mi volt a helyzet. Szóval csők a helylámpát. Jobb lehet majd látni, leveszem a kamerát. Tehát a lényeg, hogy itt motorkábel. Jó. Itt a kiállás. Itt a motorkábel. Ugye? Ez az. Na, és a probléma az volt itt, ez egy kapcsolós Sonfish motor. Ugye itt van a felleirány 4-es, és nem tudom, mennyire látszik. Igen, most látszik. És ugye az volt, hogy nem ment se fel. Ilyenkor azt lehet csinálni, hogy megbizonyosodjunk, hogy nem a redőnymotor a problémás, hogy lekötjük. Ugye ennek volt egy, bocsánat, azt nem mondtam, hogy annak volt egy külső rádióvevője. Mert most itt nincs nálam, de majd bevágom ide a videóba. Tehát itt láthatjátok ezt a régi Sonfish rádióvevőt. Ezzel lehet a fali kapcsolós redőnymotorból rádiós csinálni. Pontosabban a redőnymotor ugyanúgy kapcsolós marad, csak ha ezt rákötjük, akkor távirányítóval fogjuk tudni működtetni. Hát ez már egy jó régi eladó, már nincs is ilyen, csak az újabbik fajta. Itt jön be a motorkábel, a másik végén pedig a betápot láthatjátok rajta. Az ujjat ugyanígy fogjuk bekötni, és elméletileg működni fog újra a redőny. Lekötöttem róla, rádióvevőről, ezt motorkábelt rá a tesztkábelre, és hát igazából felleirány az szépen működött, úgyhogy itt ki lehetett zárni, hogy a redőnymotornak van a problémája. Úgyhogy most kap egy új rádióvevőt, aztán elvileg működnie kell. Ugye ez már egy 20 éves redőnymotor, rádióvevő is. Úgyhogy Sonfinál azt mondták, lehet, hogy a régi távirányítóval nem fog működni, hoztam új távirányítót is, úgyhogy ha megnézzük, most akkor ezt fogom megcsinálni. Na, itt kap új bagókat. Rá. Négy. Itt van az új rádióvevő. Ezt a stekkert bele lehet dugni a redőnymotorba, viszont ahhoz ki kell szedni a redőnymotort, ami ebben az esetben nem lenne egyszerű mutatvány. Szóval itt úgy fogjuk megcsinálni, ahogy annó volt megcsinálva. Levágjuk a végéről a csatlakozót, megblankoljuk, levagózzuk.
Ugye ezt a részt a motorkábelre kell rákötni, igazából itt színazonosan kötöttem rá. A végén, hogyha nem jó a forgásirány, akkor könnyedén meg tudjuk majd forgatni, hogy a lefele gombbal a távirányító ne felfele menjen, vagy fordítva, hogy a felfele gombbal éppenséggel ne lefele menjen a redőny, és reménykedünk, hogy a régi távirányító el fogja vinni nekünk, de ha nem viszi el, sincsen baj, csak akkor távirányítót kell cserélni, úgyhogy nem mindig olyan nagy a baj, mint amilyennek gondoljuk, de persze előfordulhat olyan, hogy tényleg a redőnymotorunk megy tönkre. Amúgy ezek a redőnyök, amik ezen a házon vannak, 2002-ben telepítették. Hát a mai redőnymotorok márkától függetlenül mondom, nem vagyok benne biztos, hogy ennyit el fognak menni. Ki tudja, igaz, egyik videómban más mondtam, de az igazság az, hogy nem tudunk már különbséget tenni a kínai olcsó meg a prémiumnak nevezett redőnymotorok között, hogy melyik bírja tovább, de egy viszont tény, hogy a régi német Becker motorok és a régi francia Sonfi motorok már bizonyítottak, ahogy ebben a videóban is láthatjátok, hogy meghaladják a 20 éves kort, ami azért elég király. A maiakra már nem mondanám ezt sajnos, de hát az majd évek múlva derül ki, csak azért sok bedöglik már 10-12 évesen. Most külön tesztkábelről fogjuk megtáblálni a jeladót. Itt nagyon vigyázni kell, hogy nehogy egyszerre több redőnymotornak is áramot adjunk, és aztán tanítsuk rá a távirányítót, mert rátanítjuk az összes redőnymotorra, és hát redőny darabszámtól függően, de lehet mondjuk, hogy egy napos munkát csinálunk vele magunknak. Mindjárt világít is a tesztkábel, meg is van. Adunk neki áramot, és Sonfinál ilyenkor a le és a felfele gombot megnyomjuk egyszerre, amíg vissza nem jelez a motor. Vissza is jelzett, felle mozgással a redőnymotor. A forgásirány nem jó, így nyomunk neki egy hosszú stop gombot, amíg szintén vissza nem jelez a motor, és utána jó lesz a forgásirányunk. A végén pedig nyomunk neki egy programgombot a távirányító hátulján, ezzel véglegesítjük a beállítást, és tulajdonképpen készen is vagyunk. Csinálunk egy áramszünetet, bekötjük a jeladó másik végét, ami a betápunk lesz, és mivel itt jó nagy hely van a redőnytokba, szépen eltetjük ott a jeladót, és nem fog beleérni a redőnypalás, miközben a redőny működés alatt van. Leteszteljük, működik,
Viszont itt a számláló gyűrűvel nekem még voltak dolgaim, mert csak a Szentlélek tartotta, és így működött a Redőny 2002 óta, ami azért nem semmi. Ez már nem fért rá a videóra, meg sokat nem láttatok volna belőle. A lényeg itt a jeladó volt, hogy tök egyszerűen lehet cserélni, szóval remélem tetszett a videó, és egy kis érdekességgel tudtam a laikusoknak szolgálni ezzel. Ha pedig szeretnétek árnyékolókat, sznyoghálakat vagy árnyékolókat javítatni, akkor keressetek minket bátran a honlapunkon. Na, szavaztok!